Kedves nézőim, nagyon szépen köszönöm, hogy eddig követétek a videóim tartalmát, viszont lehet, hogy ez lesz most az életem utolsó videója. De hogy tudjátok, hogy ha esetleg mégis mérgezést kapnék, akkor mi fog történni? Pekingben talán már láthattátok a Street Kitchen-es videónkban is, hogy vendéglátó egységekből azért nincsen hiány, viszont így különösen nehéz olyan helyeket kiválasztani, amit a videómhoz szeretnék nektek bemutatni. Irányt veszünk Peking nyugat 4. gyűrűjéhez. Kíváncsiak vagytok már?对，3768。这个是您的门票，谢谢。然后这边沿着东路直走，在这里面。 Sikerült nagyon nehezen ideérnem a dugóval, mivel hogy a kelet harmadik gyűrűről kellett átjönnöm a nyugatra, és ez egy kicsi nehezítést jelentett. Ráadásul 12 órakor kezdődött az ebéd, és annyira pontos ez az egész, hogy igazából az ebéd színházi darabbal is párosul, ahogy láthatjátok a vágóképekben. Én egy szép 40 perces késéssel érkeztem ide, viszont minden étel megvárt, itt az asztalon gyönyörűen kitálalva, és a környezet pont olyan, amilyennek elképzeltem. Hosszú asztalon ülünk sokan, és kicsit olyan a hangulata, mint régen a császári időszakban, amikor a császár meghívja a vendégeit, és leülünk ilyen hosszú asztalokhoz, és előttünk pedig van egy színpad műsorokkal. Kezdődik a következő. A műsorok közben mindig bemondják a következő fogásnak a jellemzőit, hogy miből készült, és elég klasszikus ételek nagyon gyönyörűen modern kivitelezésben vannak tálalva, és ráadásul az étkezési élmény mellé, hogyha korábban jössz, akkor lehet foglalni külön öltöztetés és sminkelést is, így teljes mértékben a császári korszaknak az élményeivel tudod belemeríteni ebbe a gasztró élménybe. Ami még nagyon tetszik a helyben, hogy ötvözik a modern technológiát is, ugyanis az előttünk lévő fehér tányérokra vetítik a különböző kulturális elemeket is, és így módon is próbálják emelni a műsornak a színességét. Ha kvantitatívan nézzük, akkor az ebéd 20 fogásos, persze kisebb tányérokon, viszont nagyon-nagyon finomak voltak. Én őszintén szólva a tematikussága miatt és a színházi elemek miatt sokkal rosszabbra számítottam, illetve az étlapot amúgy egy papíruszra írták, és jobbról balra kell olvasni a fogásokat, de sokat nem tudhatunk meg belőlük, mivel hogy művészi névvel látták el őket, így csak követtem a fogásokat.
Természetesen zárásképpen kaptunk desszertet is, és ahogy láthattátok már korábban, Kínában a desszertek kicsit másak, és nem a nagyon édeskés krémes süteményekről szólnak. Kaptunk egy gyönyörű kremella, tatojás édes levest, tele kollagénnel, és így fejezzük be a mai élményt. Nagyon-nagyon érdekes élmény volt, még érdekesebb lett volna, ha nem kések el, szóval hogyha szeretnétek idejönni, akkor mindenképp időben érkezzetek. Nem csak a gasztró élményért érdemes idejönni, hanem maga a lokációért is, ugyanis a helyszín a Wanda bevásárlóközpont, Kína egyik legjelentősebb bevásárlóközpont brandje, a kultúra, a bevásárlás, a szórakozás központja. Országszerte körülbelül már 473 bevásárlóközpontjuk van, és tényleg így körülnézve a belterét nagyon sok interaktív kis belső díszítések, nagyon jó kis üzletek, kávézók, éttermek vannak, szóval már nem is csak ezért, de maga az óriási bevásárlóközpontért is érdemes ide ellátogatni. A bevásárlóközpontba sétálgatva ráakadtam egy nagyon érdekes üzletre. Egy ilyen helyen voltam szerintem közel 8 éve Shanghaiban, és most tök véletlenül ráakadtam egy ugyanilyenre itt a Wanda plázában, Wanda bevásárlóközpontban, ugyanis ez egy felnőtt gyerek állatsimogató, és persze a kedvenc kutyusom, az én kutyusom is, a Shiba Inu is itt van többek között. Ahol Shanghaiban voltam, ott csak Shiba Inuk voltak. Ennek a helynek is az a neve, hogy Shiba valami, nem tudom angolul lefordítani, viszont a Shibák mellett lehet itt simogatni nyuszikát is, kis hörcsögök vannak, kacsák. Viszont az európai Shibákhoz képest a Japán és Kínában található Shiba Inuk inkább a mame Shibák, ami egy sokkal kisebb termetet takar. Ezek a Shiba Inuk szerintem körülbelül ilyen 5-6 kilósak lehetnek. Sziasztok ismét! Visszatértem ide a szállodába, és igazából már túl vagyok egy házhoz jött kozmetikai kezelésen, egy kis hidratálás a bőrömre és masszázs, és mindenképp szerettem volna nektek megmutatni, amit vásároltam most vacsorára, ugyanis ezt most már többször láttam Kínában. Ta-ta! 5 perces hotpot, és hogy miért ennyire különleges ez a fajta hotpot, ugyanis ezt magunkkal tudjuk vinni az utazásainkon, és önmelegítő funkcióval bír. Mindjárt mutatom, hogy hogyan működik. Ez a önmelegítős, önforralós funkcióval rendelkező gyors kaja létezik több verzióban, vannak 5 perces tészták is. Itt ez például egy köris, húsos rizs saját önmelegítő funkcióval, és mivel ez az epizód egy kicsit az érdekességekről szól, vásároltam 1-2 tipikus nasit, amit kiskoromban fogyasztottam, és talán egy nem kínai számára kicsit rendhagyó lehet. Már gondolkodtam azon, hogy amikor hazamegyek Magyarországra, akkor be fogok vásárolni ezekből, és fogok kóstolót csinálni, és megmutatni nektek, hogy milyen furcsa, érdekes nasik is vannak Kínában, de csak ízelítésképpen mutatok egy párat.
Tatán, vákum csomagolt édes csípős kacsanyelv. Van itt nekünk, ezt biztosan tudjátok, a formájából is látszik, hogy kacsaláb, kacsaláb. Ez az egyik kedvencem volt. Az unokatesómmal tévézés közben, talán 12 évesen ezt majszoltuk. Marha íny, természetesen csípősen. Talán nem csak Kínában, hanem itt Ázsiában elég népszerű. Egy szárított hal, csak próbálom lefordítani, alaszkai hal. Ki van, egy picit asszalva van, viszont van benne különböző fűszerezés, ez egy picit cukor, só, természetesen sok tartósítószer. Hát Kínában sem egészségesek a snack foodok. Snack food, junk food. És végezetül még 2 dolgot vettem. Kis aranyoska, 4 darabos csomagolású fűrtojás, és ez pedig egy vegetáriánus pacal. Ezt a szókombinációt biztosan nem hallottátok még korábban. Vegetáriánus pacal. Ezek lennének a nasik, de kezdjük is a tésztával. A nasikat nem biztos, hogy most végig fogom kóstolni, lehet, hogy hozzácsapom majd ahhoz az epizódhoz, amit majd a Jegenye utcában fogok bevásárolni. Írjátok meg nekem, hogy kíváncsiak lennétek rá, és mindenképp megcsinálom akkor, de azért ne úgy képzeljétek el azt az epizódot, mint egy mukbang videót. Ha nem tudjátok, hogy mi az a mukbang, akkor itt ki is írom nektek, hogy mit jelent. A mukbang, mukbang, egy dél-koreai kifejezés, amely arra utal, hogy a közönséggel való csevegés közben nagy mennyiségű ételt fogyasztunk. A név a meokda, enni, és a bangong, adni, szavak kombinációja. Szóval az én kóstolomban azért nem fogok arra törekedni, hogy minél undorítóbban legyen elfogyasztva az étel, de szívesen csinálok egy külön epizódot az ázsiai nasi kóstolásról és bemutatásról természetesen, de szerintem koncentráljunk most erre a kis izgalmas vacsorára, az önmelegítő funkcióval bíró hotpotra. Kicsit izgulok azért, hogy jól csináljam-e. Elég masszív, ilyen kis fekete dobozban van. Caution hot, szóval meleg lesz, úgy látom. Van itt egy rizstészta, zöldség, kis vákuumozott. Itt van a hús, itt az evőeszköz. Azt írja, hogy először hideg vizet kell rakni, meg a szószt se hagyjuk itt. Ő az önmelegítő. 5 betesszük ide, dobjuk be a tésztát. Hopp, el se hiszem, hogy hotelszobában főzök nektek. Aztán a zöldség jön. Van alga, lótusz, fafülgomba. Nem rossz, nem rossz. Utána jöhet a marhahús. Ez azért kicsit emelt szintűbb, mint egy 5 perces tészta. Végül egy szósz. Hát gondolom a hotpot szósz. Ez az jó kis csípős hotpot szósz. És mivel hotpotról beszélünk, itt is kell vizet hozzá öntenünk. Azt írja, hogy 260 ml. Jó, még egy kicsi kell azért. Már működik? Láttok valamit már? És akkor úgy kell, hogy ezt kell rá... Úristen, látjátok, hogy közöl? Ráteszem, ezt rá kell tenni? Azt hiszem, ezt rá kell tenni. De forró! És akkor ezt meg rá kell tenni ide? Vagy nem? Ja, de 15 percet kell várni. Na jó. Úristen, gőzölög. 15 perc múlva találkozunk. Nagyjából, hogy eltelt a 15 perc, már a fortyogás is kezdett csendesülni. Wow! Illatra teljesen hozza a szecsuáni illatokat. Mit kaptunk itt a evőeszközöknél? De cuki! Kaptunk 2 ilyen pici... Ja, és kihúzható pálcika. Láttatok már ilyet?
Kihúzható pálcika. Úristen! Húsi, most már teljesen megpuhult a rizs, inkább üvegtészta, bocsánat, üvegtészta. Ez burgonya vagy reteg? Burgonya. Isten íze van. Úristen. A csíp, örülni fog a kozmetikusom, hogy ilyen mély hidratálás, tisztítás után most megint csípőset eszem. Ezzel az önmelegítős hotpot koncepcióval szerintem kimaxolták a gyors kaja fogalmát. Na jó, azért van hiba a rendszerben. Jobban rá kell akadni. Hú, nagyon forró, arra ügyelni kell. Roppanos a lótusz. Abszolút. Szalvétel is van szerencsémre. Az a nagyon jó, hogy mivel vákuumcsomagolásban van a zöldség, nem veszítette el a saját jellegét, kellően puha a lótusz, az alga is nagyon-nagyon puha, illetve ugye az 5 perces tésztában nagyon megszoktuk a nagyon aszadt, szárított, pici darabka zöldséget, itt meg majdnem, hogy teljes értékű zöldséget, és husit kapunk. Milyen a husi? Dicséretes. Dicséretes. Azt kell, hogy mondjam, hogy ha ez kapható lenne Magyarországon, akkor simán bevezetném a gyors hotpotozás menüben otthon. Persze nem a legegészségesebb, mivel iszonyatosan sok tartósítószer van benne, de néha napján, hogyha nagyon lusták vagyunk, szerintem ez. Ennél jobb nem lehet. Kedves nézőim, nagyon szépen köszönöm, hogy eddig követétek a videóim tartalmát, viszont lehet, hogy ez lesz most az életem utolsó videója, mivel hogy most fogom megkóstolni a halálos mérgezést okozó gömbhalat. Mivel mindenféle nemzetiségű étel is megtalálható itt Pekingben, ezért arra gondoltam, hogy megnézem, hogy találok-e fugu sashimit, ami egy nagyon nagy japán kuriózum. Ennek az ételnek alapvetően a fő alapanyaga a gömbhal, aminek a bőre és a belső szervei is nagyon-nagyon mérgező. Egy tetrodotoxin nevű méreganyagot tartalmaz, ami mérföldekkel mérgezőbb, mint a cián. Nagyon nagy mesterséget kíván a séftől, a Japánban külön fugu séfnek is hívják őket, és több 10 éves gyakorlattal rendelkeznek, hogy teljesen úgy dolgozzák fel a halnak a húsát, hogy ne érintkezzen a bőrrel, se a belső szervvel, főként a májjal. Természetesen az ember ilyenkor mindig megkérdezi, hogy miért is kockáztatnánk az életünket egy ételért. Az, hogy maga az étkezés élményéhez hozzátartozik egy újabb érzelem, a félelem faktora, és itt az étlapon ki is választottam a fugu sashimit, és természetesen többféle módon is ki lehet próbálni, külön fűszerezéssel, kaphat hőkezelést is, de a hőkezelés sem veszi el a mérgező anyagot, ezért nagyon izgulok, hogy tényleg ne ez legyen az utolsó videóm a mai napon, vagy az életemben. De hogy tudjátok, hogy ha esetleg mégis mérgezést kapnék, akkor mi fog történni? A tetrodotoxin egy olyan méreganyag, aminek következtében az ember teljesen lebénul, és több órán keresztül viszont még a tudatánál van. Közben a férjem néz, hogy biztos ki akarom megpróbálni, és ezt követően ellenszer nem létezik még erre a méregre, ezt követően bekövetkezik a biztos halál. Nagyon érdekes ez a mini padlizsán, picit ilyen ecetesebb alaplében van. Szecsuáni bors olaj is van benne, nagyon jó kis
hűsítő előétel. Elsőként feljött a vörös szószos gömbhal, az egyik étel, amit rendelt az unokatesom. Így fejenként kaptunk egy darab gömbhalat, meglátjuk, hogy ez milyen. Külön rizs van hozzá, mert elég gazdag szószt is adtak hozzá, és azt javasolták, hogy miután megettük a gömbhalat, utána a szószt rá lehet önteni a rizsre is, és úgy nagyon finom elfogyasztani. Összefolyt a nyál a számban. Ó, de itt el is árultam kicsit magam, hogy előbb mondtam, hogy a bőre amúgy mérgező. A videó végén elárulom, hogy miért ehetjük meg a bőrét is. Tálalás szempontjából Kínában mindig úgy szokták, ugye a feje és a farka is teljesen megmarad, van egy jó mondás, hogy minden dolognak legyen eleje és vége, és emiatt az egész halat tálalják a vendégek számára. A szósz alapvetően teljesen hozza a vörös szószos halnak a szószát. Őszintén szólva, hogyha csukott szemmel kóstolnám, akkor nem jönnék rá, hogy ez valami különleges gömbhal, hanem hát így amúr, vagy harcsa is lehet. Ízben viszont finom. 继续找小河豚。这是你过来张嘴吃一下吧。哇，摸哪儿啊？耶，这个皮是不吃的，是肉吃，对吧？ Megérkezett a gyönyörűen vékonyra szeletelt gömbhal sashimi, és ennek a fogyasztási módja, mutatom, hogy ilyen kis vékony szeletek vannak. Adtak hozzá egy kis gyömbér szószt, ide jöttök kicsit közelebb a tányéromhoz. Ehhez javasoltak egy kis gyömbért belerakni. Ha jól látom, egy kis metélőhagyma, és akkor föl lehet tekerni, és egy ilyen narancsos szószban nagyon jó kis tartása van, ilyen ruganyos az állaga, a nagyon vékonyra szeletelt tintahalhoz hasonlítanám, és ezzel a narancsos ízesítéssel gyönyörű. Önmagában is megkóstolom. Jó, nem, csak viccelek. Semmi hal, ilyen rossz hal szaga vagy íze nincsen. Tényleg mindegy. Nagyon jó kis állaga van. Ahogy rágjuk a húsát, akkor picit ilyen izmosabb a húsnak az állaga. Nagyon jó. Finomnak amúgy valóban finom, de hogy kifizessek még egyszer 25 000, több mint 25 000 forintot ezért a tányérért, akkor inkább azt mondom, hogy nem. Nekem a laza sashimi például sokkal nagyobb élményt ad, mind textúrájában, mind ízében. Ennek a halnak igazából nagyon nem volt íze, jó volt nagyon az állaga, de a maga, ez a citrusos szósz adta meg a boom érzetet. Ha eddig látod már a videót, akkor ez egy élő bizonyíték, hogy még életben vagyok, de akkorát nem kockáztattam, mert már több mint 10 éve felfedezték a gömbhal tenyésztési metódust, amelynek következtében ki tudták vonni a méreganyagot, így biztonságosan lehet fogyasztani ezt az ételt. Ennek ellenére én nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok a pekingi utamon. Remélem, hogy sikerült ismét érdekességeket is bemutatnom nektek. Legközelebb egy másik városba fogok ellátogatni. Nektek köszönöm a figyelmet, és köszönöm a bekövetést és a lájkot is. Sziasztok!